A nyugati emberek kritikusak és a minőséget keresik. És ha kritikus vagy és valami minőségit keresel, nagyon jó esélyed van arra, hogy végül buddhista leszel. A buddhizmus életközeli, jelentőségteljes és érthető. A buddhizmus manapság gyorsan terjed a világban. Igazán nagy fejlődés megy végbe mindenhol, és ha ezek a megszabadító üzenetek érthetőek, az nagy ajándék mindenki számára, azt gondolom. A boldogság, amit a buddhizmus nyújthat, minden elképzelést fölülmúl. Olyan boldogságot, amit még soha nem tapasztaltunk, és ami később sem múlik el. A boldogság örökké tart. Buddhistának lenni nem azt jelenti, hogy egész nap meditálsz, minden negyed órában azt mondod, hogy óm, és nagyon szentnek látszol, hanem azt, hogy különböző helyzetekben vizsgálod a tudatod. Az a buddhista elképzelés, hogy olyan állapotot érjünk el, ahol te magad irányítod az életet konstruktívan, őszintén és felelősséggel, és ez tulajdonképpen mindenki más számára is hasznos. Maga Buddha, mielőtt elérte a megvilágosodást, olyan volt, mint bármelyik más érzőlény. De végül, azáltal, hogy gyakorolta és használta a dharmát, alkalmazta a módszereket, ezáltal elérte a megvilágosodást. Annyit tett, hogy megmutatta, hogyan érhető el mindez, és hogy mindannyian potenciális buddhák vagyunk. Buddhas. ...1972 óta a buddhizmus egyre nagyobb lendülettel terjed a világban, keletről indulva, ahonnan származik. Sok iskola létezik a buddhizmuson belül, és ez a történet ezek közül a gyémántútról szól. De ez az egész hosszú idővel ezelőtt kezdődött, körülbelül 2500 évvel ezelőtt. Időszámításunk előtt 500 évvel egy fiúgyermek született Észak-Kelet-Indiában. Nemesi származású volt, talán herceg. A Siddhartha nevet adták neki. Sok legenda született vele kapcsolatban, melyek közül az egyik szerint édesanyja oldalából született. 3 bölcs jósolta meg jövőjét. Ha nem találkozik a világ szenvedésével, egy győzedelmes, harcos király lesz belőle. Viszont ha a palota falain túl kalandozik, és megtapasztalja a valódi életet odakint, nagy szellemi vezető válik belőle. Siddhartha szülei az első lehetőséget választották. Felnevelték a fiút, és pompával vették körül. 29 éves volt, amikor kilépett a palota falain túlra, és életében először látott egy beteg, egy öreg és egy halott embert. Felismerte, hogy ő maga is élete egy pontján el fog veszíteni mindent, amit szeretett, és hogy az életben semmi sem tartós. Siddhartha úgy döntött, hogy elhagyja feleségeit, gyermekeit és minden földi javát, kimegy a világba és felkutatja a tartós boldogság kulcsát. A következő 6 évben felkereste korának nagyszerű tanítóit. Megpróbált tőlük tanulni, de nem találta meg, amit keresett. Végül úgy döntött, hogy leül egy nagy fa alá és meditál, hogy megtalálja a választ minden kérdésére. Ellenállt már a kísértéseinek, és a 7. napon minden világos lett számára. Elérte a nirvána állapotát, a teljes megvilágosodást. Siddhartha Buddha lett, megvilágosodott. Tanításokat adott az embereknek a tudat természetéről, akik köré gyűltek, hogy hallgassák. Megszületett a buddhizmus, a dharma.